Guru Sri Juta Padakamalam Sri Gurun Vaishnavanshan Sri Rupam Chakrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tvam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Caitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sagana Lalita Sri Vishakhanvitam Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vṛndāvana Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vṛndāvana Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vṛndāvana Hare Krishna Hare Krishna, everyone. We're back here in New Vṛndāvana. And we're still struggling with some technical issues. Just bear with us here for a minute. Hare Krishna, Hare Krishna. Well, we sing in the meantime. That's so we'll be singing Gauranga Bolite Habe. Ezt a dalamot fogjuk énekelni, és remélem mindenki tudja, és akik nem, akkor gyorsan fel lehet nézni interneten. Kajtalt játszik valaki? Gauranga Bolite Habe Pulaka Sharira Hari Hari Bolite La Yani Babe Nira
Gauranga Bolite Habe Pulaka Sharira Hari Hari Bolite Nayane Babinira Hare Kabir Nitai Chande Karuna Haibe Shamshara Bashana Mora Kabitucha Habe Hare Kabir Nitai Chande Hare Kabir Nitai Chandir Karuna Hoibe Shamshara Bashana Mora Kabitucha Habe Vishayacha Riyabe Shudahabe Mana Kabe Haba Heraba Shri Vṛndāvana Ruparagu Natapabe Hoive Akute Kabe Haba Bujabashe Jugala Pirite Ruparagu Natapade Rahumora Asha Partana Koro Eshada Narotamoda Gauranga Lete Habe Pulaka Sharira Hare Hare Bolite Na Yane Babe Nira Jai Srila Prabhupada ki jai.
Shri Shri Radha Shyamsundar ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. Hari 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 Bol. Még mindig nem megy? Nem hallottam, mit mondott? Ó, jó, az nem baj. Hallják a bakták elég. Hare Krishna. So we're moving forward. And technical problem half solved. Technikai probléma megoldódott. Half solved. Félig. And we left off 2 weeks ago in Caitanya Charitamrita. 2 héttel ezelőtt félbehagytuk a Caitanya Charitamritát. And last week we had lovely festival to celebrate Nishinga Chaturdasi. És múlt héten volt egy csodálatos fesztiválunk, hogy a Nishinga Csaturdasit énekeljük. Ünnepeljük. We had great kirtans. Govinda Swami Maharaj was here. Csodálatos kirtanok voltak, itt volt Govinda Swami Maharaj. And it was wonderful all around. Then we had great prasadam. És minden nagyon csodálatos volt, és a prasádam nagyszerű volt. So we're continuing Caitanya Mahaprabhu's travels to Vṛndāvana. Folytatjuk Caitanya Mahaprabhu utazását Vṛndāvanba. And we're sort of almost at Mathurā. Már majdnem Mathurában vagyunk. Actually, we're before that, we're at Prayag. Korábban Prajágban voltunk. No. Prayag előtte van. Mathurā előtt. Prayag Mathurā előtt van. And Caitanya Mahaprabhu is, well, we're actually in Varanasi. Igazából Varnásziban vagyunk. And Lord Caitanya is speaking to this Brahmana who doesn't understand why the Mayavadis can say words like Brahman, Atma, Caitanya, but they never say Krishna's name. És ezzel a brámanával beszélget, aki nem érti, hogy lehet, hogy a Mayavádik tudnak olyan szavakat mondani, mint Brahman, Atma és Caitanya, de soha nem mondják Krishna nevét. So Caitanya Mahaprabhu explained that it's because they're offenders. És Caitanya Mahaprabhu elmagyarázta, hogy ez azért van, mert sértők. So they commit offense to the Lord, to the Lord's holy names, so they are not really qualified to actually speak names like Krishna, Ram, and so on. Sértéseket követnek el az Úr és az ő szent neve ellen, ezért nem képesítettek arra, hogy olyan neveket mondjanak, mint Krishna és Ráma. And we left off just before the Atmarama verse. És pont az Atmarama vers előtt hagytuk abba. Which is quoted many times in Caitanya Charitamrita. Amit nagyon sokszor idéz a Caitanya Charitamrita. Very important verse. Ez egy nagyon fontos vers. Here Srila Prabhupada isn't speaking or isn't writing any commentary on it. Így Srila Prabhupada nem ír hozzá magyarázatot. So we will also just read the translation and continue. Úgyhogy mi is csak olvassuk a fordítást és tovább megyünk. So, and of course Hungarians or whatever other language, if you have Caitanya Charitamrita with you, then you just read the text yourself. És magyarok és bármilyen más nyelven beszélők, hogy van nálatok Caitanya Charitamrita, akkor olvassátok magatoknak a verseket. We're not translating the actual translations, verses. A versek fordítását nem fogjuk fordítani. This is, by the way, Madhya Lila chapter 17, verse 140. Ez a Madhya Lila 17. fejezetének a 140. verse. Those who are self-satisfied and unattracted by external material desires are also attracted to the loving service of Sri Krishna,
whose qualities are transcendental and whose activities are wonderful. Hari, the personality of Godhead, is called Krishna because he has such transcendentally attractive features. I do have to comment that this is a different translation than, for instance, you find in the Bhagavatam. Hozzá kell fűznöm, hogy ez egy másféle fordítás, mint amit a Bhagavatamban találunk. It's a little further elaborated. Egy kicsit jobban ki van fejtve. So Caitanya Mahaprabhu continues. Caitanya Mahaprabhu folytatja. Apart from the pastimes of Lord Krishna, when tulsi leaves are offered at the lotus feet of Sri Krishna, even the aroma of the leaves attracts the minds of self-realized persons. Quoting famous verse from Bhagavatam, 3rd canto. Idéz egy híres verset a Bhagavatam 3. énekéből. Tasyara Vṛndam Nayanasya Padara Vinda Kinjalka Mishra Tulasi Makaranda Vayu Antargata Sva Vivarena Chakarateshtam Shankshobham Aksharajusham Apichittatanvo. When the breeze carrying the aroma of tulsi leaves and saffron from the lotus feet of the lotus-eyed personality of Godhead entered through the nostrils into the hearts of those sages, the Kumaras, they experienced a change in both body and mind, even though they were attached to impersonal Brahman understanding. We have, often we read things of how devotees really shoot up to high levels of spiritual realization in a very short period of time. Gyakran olvasunk olyan dolgokat, hogy bakták hogyan érik el a lelki megvalósításnak nagyon magas szintjét nagyon rövid idő alatt. And here's another example. És itt is van egy másik példa. The Kumaras are Brahmavadis. Kumárák, ők brahmavádik. And they're coming to Vaikuntha. És oda mennek Vaikuntára. Now, Srila Prabhupada in the purport here says that they were stopped from entering the palace at the 7th gate. És Srila Prabhupada magyarázatban azt mondja, hogy megállították őket, amikor a 7. kapunál tartottak, vagy a 7. kapu palotájánál tartottak. Now that's interesting because lehet hallani interneten. Interneten nem megy? Nem, de most interneten megy a hang? Hát sisteregni vagy nem, én addig folytatom. Okay, so I hear that there's some a sound over the line. Úgy hallom, hogy van a közvetítésben egy zavar. But we're continuing anyway. De folytatjuk. So 7th gate, we usually have this idea that they try to get into Vaikuntha and they were stopped. Szóval a 7. kapunál általában az az elképzelésünk, hogy próbáltak bejutni Vaikuntára, és megállították őket. But Srila Prabhupada here says 7th gate, which means that they passed through 6. De Srila Prabhupada itt azt mondja, hogy 7. kapu, ami azt jelenti, hogy 6-on átjutottak. In Brihad Bhagavatamrita, there Sanatana Goswami talks about the many gates that Gopkumar is passing through. A Brihad Bhagavatamritában Sanatana Goswami említi azt a sok kaput, amin Gopakumar keresztül ment. And anyway, when they saw the Lord, they offered their obeisances. Amikor meglátták az Urat, a hódolatukat ajánlották. You know all about the quarrel between Jai, Vijay and the Kumaras. Tudjátok, mi volt a vita Jai, Vijay és a Kumárák között. But Lord Narayan came. De az Úr Narayan jött. And when they bowed down in front of his lotus feet, they smelt the tulsi leaves and the chandan
on his lotus foot. De amikor leborultak a lótuszlába előtt, akkor megérezték az illatát a csandannak és a tulaszi leveleknek. And just from that they became pure devotees. És csak ettől tiszta baktákká váltak. So here's an example. And why is it that they became so advanced? Szóval itt van egy példa, és miért van az, hogy ők ilyen fejlettek lettek? They're celibate brahmacharis, Ők cölibátusban élő brahmacharik, steeped in knowledge, akik nagyon el vannak mélyülve a tudásban, about as pure at heart as gyanis can get. olyan tiszta a szívük, amennyire egy gyáninak csak lehet. So when the pure faith arises in their heart, and when the influence of this udipan or impetus enters their hearts, they become transformed. És akkor, amikor a tiszta hit felébred a szívükben, és ez az udipan, vagy ez az ösztönzés, ezt az ösztönzést megérzik, akkor a szívük csak átalakul. And in the purport, Srila Prabhupada says, this happened because they're not offensive to Krishna. És Srila Prabhupada magyarázatban említi, hogy ez azért van, mert nem sértőek Krishnával szemben. But those who are offenders, then they don't get that result. Azok, akik sértők, nem kapják meg ezt az eredményt. The Lord continues, because the Mayavadis are great offenders and atheistic philosophers, the holy name of Krishna does not come from their mouths. Now Lord Caitanya says, Bhavakali vechite ami oilana kashipure grahaka nahina vikaya lana yahaghari. I have come here to sell my emotional, ecstatic sentiments in this city of Kashi, but I cannot find any customers. If they are not sold, I must take them back home. That's very interesting. Ez nagyon érdekes. Lord Caitanya says, I've brought this ecstatic chanting with me here. He's talking about it like he's got a whole stack of boxes of ecstasy, and he can't find any customers to buy them. Azt mondja, hogy idehoztam az érzelmi extázisaimat, úgy beszél róla, mintha ilyen dobozokba csomagolva lenne egy kupacnyi extázis nála, de hogyha nem találok rá vevőket, akkor haza kell vinnem. He says, well, if I don't, I brought it here to the city, if no one buys here, then I'm going to have to take it home. Hogyha ebben a városban senki nem veszi meg, akkor haza kell vinnem. Bhavakali, devotional sentiments, vechite, to sell, he wanted to sell. Bhavakali az odaadó érzelmeket, és a vechite az eladni. So what's the price of pure devotional service? Mi az ára a tiszta odaadó szolgálatnak? Faith. A hit. Shraddha. Based on the type of faith that we have, then we get an appropriate or corresponding type of bhakti. Annak megfelelően, hogy milyen fajta hitünk van, kapunk egy annak megfelelő fajta bhaktit. And faith develops by hearing. És a hit a hallás által alakul ki. So he's continuing on this line. I have brought a heavy load to sell in this city. To take it back again is a very difficult job. Therefore, if I get but a fraction of the price, I shall set it here in the city of Kashi. So it's like a merchant, he says, okay, well, people won't buy it, but I don't want to take it back. De mint egy kereskedő azt mondja, hogy hát az emberek nem veszik meg, de nem akarom visszavinni. So we'll just have a discount. We have a sale. Leértékeljük, lesz egy ilyen kiárusítás. 50% off, 75% off. 50%, 75%-kal olcsóban adjuk. Lord Caitanya said here, he says, well, therefore, if I get a fraction of the price. Ezért úgy Caitanya itt azt mondja, hogy ha csak az árnak a töredékét kapom is meg. So somehow or another, if we get the fraction of the price. Így vagy úgy, hogyha nekünk van az árnak a töredéke. I'm just going to read the second paragraph
that Srila Prabhupada writes in the purport. Felolvasom a második bekezdést, amit Srila Prabhupada ír a magyarázatban. Actually, we experienced this when we came to preach the Hare Krishna movement in the West. When we came to New York in 1965, we never expected that the Hare Krishna Mahamantra would be accepted in this country. Nonetheless, we invited people to our storefront to join in chanting the Hare Krishna mantra, and the Lord's holy name is so attractive that simply by coming to our storefront in New York, fortunate young people became Krishna conscious. Although this mission was started with insignificant capital, really insignificant, it is now going nicely. The spreading of the Hare Krishna Mahamantra in the West has become successful because the young people were not offenders. The youths who joined this movement were not very advanced as far as purity was concerned, nor were they very well educated in Vedic knowledge. But because they were not offenders, they could accept the importance of the Hare Krishna movement. We are now very happy to see that this movement is advancing more and more in the Western countries. We therefore conclude that the so-called Mlechas and Yavanas of the Western countries are more purified than offensive Mayavadis or atheistic impersonalists. So Srila Prabhupada here is making this wonderful point that the devotees who came from Western countries Srila Prabhupada itt ilyen csodálatos módon kihangsúlyozza, hogy azok a bakták, akik a nyugati országokból jöttek, they didn't have any kind of background in Krishna consciousness. nekik semmiféle hátterük nem volt a Krishna tudatban. But the Srila Prabhupada's message really resonated with them because they were not offensive. De Srila Prabhupada üzenete igazán megérintette őket, mivel nem voltak sértők. So much emphasis is being placed on this here. Szóval erre nagyon nagy hangsúlyt fektet itt. Now we continue. Folytatjuk. After saying this, Sri Caitanya Mahaprabhu accepted that Brahman as his devotee. The next morning, rising very early, the Lord started for Mathurā. It's interesting that there's quite a few characters in Caitanya Charitamrita that are just called a Brahmin. Elég sok szereplő van a Caitanya Charitamritában, akit csak úgy hívnak, hogy a brahmana. Or just some other devotee, but their name is not given. Vagy más bakta, de nincs megadva a nevük. When Sri Caitanya Mahaprabhu started for Mathurā, all three devotees started to go with him. However, the Lord forbade them to accompany him, and from a distance he asked them to return home. So those three devotees are Chandrasekhar, Tapan Mishra, and this Brahmana. Szóval ez a három bakta, ez Chandrasekhar, Tapan Mishra és ez a brahmana. Chandrasekhar, Tapan Mishra, they're good friends. Chandrasekhar és Tapan Mishra jó barátok. So when we have the samadhis, we have their samadhis side by side. És ezért egymás mellé raktuk a szamádiukat. Feeling separation from the Lord, the three used to meet and glorify the holy qualities of the Lord. Thus they were absorbed in ecstatic love. This is what devotees are meant to do, get together and Katayantascha manmitya tushyanti cha ramanti cha. The devotees come together and they chant about Krishna, Caitanya Mahaprabhu, they chant his names. Ezt kell csinálni a baktáknak, hogy összejönnek és énekelnek Krishnáról, Caitanya Mahaprabhuról, éneklik a neveiket. Sri Caitanya Mahaprabhu then went to Prayag, where he bathed at the confluence of the Ganges and Jamuna. He then visited the temple of Vaini Madhava and chanted and danced there in ecstatic love. Srila Prabhupada in the purport points out that this Prayag is the confluence of Jamuna, Ganges and Saraswati. Srila Prabhupada mondta, hogy ez a Prayag, ez a Ganga, Yamuna és Saraswati összefolyása. And he says on the other side of the river is
a old place known as Pratishtanapur. És azt mondja, hogy a folyó túloldalán van egy régi hely, amit Pratishtanapurnak neveznek, It is also known as Jhansi. amit Jhansinak is hívnak. So that was where Srila Prabhupada went and tried to start his mission. Ott volt, hogy Srila Prabhupád elment oda, és próbálta ott elkezdeni a misszióját. When Prabhupada began his Vanaprastha age, Amikor elkezdődött a Vānaprastha kora Prabhupádnak, he left home and children, and he went to Jhansi and began to preach. No more business, he was just preaching. elhagyta a családját és a gyermekeit, és elment Jhansiba, hogy prédikáljon, már nem üzletelt többé, csak prédikált. Anyway, devotees know what happened there. It's a Prabhupada Lilamrita, very detailed description. A bakták tudják, hogy mi történt ott, a Prabhupád Lilamrita egy nagyon részletes leírást ad róla. As soon as Caitanya Mahaprabhu saw the river Jamuna, he threw himself in it. Balabhadra Bhattacharya hastily caught the Lord and very carefully raised him up again. The Lord stayed at Prayag for 3 days. He delivered the holy name of Krishna and ecstatic love. Thus he delivered many people. Wherever the Lord stopped to rest on the way to Mathurā, he delivered the holy name of Krishna and ecstatic love of Krishna. Thus he made the people dance. When the Lord toured South India, he delivered many people. And when he traveled in the western sector, he similarly converted many people to Vaishnavism. So we've spoken at length about Lord Chaitanya's travels to the south. Hosszasan beszéltünk az Úr Chaitanya dél-indiai utazásairól. Now this is called the Western travel. Ezt a nyugati útnak hívják. And whatever Lord Chaitanya did there, he's also doing here. És bármit is csinált az Úr Chaitanya ott, azt most itt is So csinálja. he's going along the road and he's singing Krishna, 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 Hey. And at the same time, wherever he stops for the night, then he stays at the home of a Brahmin. Tehát megy az úton, és énekli, hogy Krishna, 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 Hey, és aztán, amikor megáll éjszakára, akkor egy brahmana otthonában lakik. And that Brahmin, he inspires to chant Hare Krishna and become a Vaishnav. És azt a brahmanát inspirálja, hogy énekelje a Hare Krishnát, és váljon Vaishnavává. Very, very clearly, here Srila Prabhupada says, he similarly converted many people to Vaishnavism. Itt is Srila Prabhupád azt mondja, hogy hasonlóan itt is nagyon sok embert megtérítette a vaisnavizmusra. So, Srila Prabhupada, Lord Chaitanya changed the faith of the people whom he met. Szóval az Úr Chaitanya megváltoztatta azoknak a hitét, akivel találkozott. Whoever they may have been. They may have been just ignorant people, they may have been Mayavadis, they may have been Vaishnavas of some other sampradaya, but he converted many people to Vaishnavism. Legyenek akár majavádik, akár tudatlan emberek, vagy másféle szampradályák vaisnavái, de megtérítette őket a And vaisnavizmusra. Vaishnavism means Gaudiya Vaishnavism. És itt a vaisnavizmus Gaudiya vaisnavizmust jelent. While the Lord was going to Mathurā, he came across the river Jamuna several times. And as soon as he saw the river Jamuna, he would immediately jump in, falling unconscious in the water in the ecstasy of love of Krishna. The road is going along the river, or at least the road is going near the river. Az út az a folyó közelében halad, And sometimes it comes right beside the riverbank. és néha közvetlenül a folyópartra ér. As soon as Lord Chaitanya sees, he immediately jumps in. És amint az Úr Chaitanya meglátja, azonnal beleugrik. So these are the very extreme ecstatic symptoms that very elevated devotees experience.
Ezek azok a nagyon extrém, extatikus szimptomák, amit nagyon emelkedett bakták tapasztalnak. Devotees who are on the stage of what we call Uttam Adhikari. Azok a bakták, akik az Uttama Adhikari szintjén vannak. Now we see that all devotees don't behave like that. És látjuk, hogy nem minden bakta viselkedik így. So Srila Prabhupada didn't behave like that. Srila Prabhupada nem viselkedett így. You know, he didn't jump out of the car and jump into the river. Nem ugrott ki az autóból és ugrott bele a folyóba. So Srila Prabhupada was very restrained and he conducted himself in the way of a Madhyamadikari. Srila Prabhupada nagyon visszafogott volt, és egy Madhyamadikári viselkedésé szerint viselkedett. But Caitanya Mahaprabhu, sometimes he's in this mood of what he calls himself, I'm just an ordinary devotee. És Caitanya Mahaprabhu néha abban a hangulatban van, hogy ahogy magát hívja, közönséges baktaként viselkedik. But then very often he will lose control of himself and his ecstasies will overcome him. De nagyon gyakran úgy elveszti a kontrollt maga fölött, és az extázisa előkerül. And these are some of the things that he does. És ezeket csinálja. And then we continue. Folytatjuk. When he approached Mathurā and saw the city, he immediately fell to the ground and offered obeisances with great ecstatic love. This is what we were taught when we were young devotees. Ezt tanították nekünk, amikor fiatal bakták voltunk. That when you go to Mayapur, Vṛndāvana, Puri, some holy place, you do, as soon as you get there, you do dandavats. Amikor elmész Mayapurba, Vṛndāvanba, Puriba, vagy bármilyen szent helyre, akkor ahogy odaérsz, dandavatot ajánlasz. And you offer prayers. És imákat ajánlasz. No prayers that glorify that holy place. Úgy kell tudni olyan imákat, amik azt a szent helyet dicsőítik. I'm mentioning that because I often see the devotees don't know this. Azért említem ezt, mert gyakran látom, hogy a bakták ezt nem tudják. And sometimes they're a little hesitant. Well, I just arrive in Vṛndāvana and I get out, but there's a whole bunch of monkeys there and maybe a pig or two, and there's all kinds of muck and everything on the ground. So am I supposed to do my obeisances? És néha tétováznak, hogy hát ugye van ott egy csomó majom, meg lehet, hogy egy-két malac, és lehet, hogy saras az út, és akkor most itt föl kéne ajánlanom a hódolatom. But yeah, when you come out, you pay obeisances. Igen, amikor kiszállsz, hódolatot ajánlasz. So Lord Caitanya set the example like that. Az Úr Caitanya így mutatott példát. When Caitanya Mahaprabhu entered the city of Mathurā, he took his bath at Bishram Ghat. He then visited the birthplace of Krishna and saw the deity named Keshavji. He offered his respectful obeisances to this deity. So there's a sequence of events here that takes place. Szóval itt az eseményeknek van egy sorozata, egy egymás utánja. First, when you enter Mathurā, you go to Bishram Ghat. Mikor Mathurába érsz, először Vishram Ghathoz mész. This is the proper achar, this is the proper conduct and tradition of how to respect Mathurā. Ez a megfelelő ácsár viselkedés, hogy hogyan tiszteljük Mathurát. And then you go to the birthplace, Janmastan, És aztán elmész a születési helyre, Janmasthanra, where there's the deity called Keshavji. ahol ott van a Keshavji nevű murti. And you offer obeisances to the deity. És a hódolatodat ajánlod a murtinak. I don't know how much devotees are tuned into Indian events and politics. Nem tudom, mennyire vannak képben a bakták az indiai eseményekkel és politikával. But about, 15 years ago, there was a real right-wing Hindu movement. Movement meaning action. De körülbelül 15 évvel ezelőtt volt egy igazi jobboldali hindu megmozdulás.
And that was because in Ayodhya, on the birthplace of Lord Ramachandra, was a mosque. És ez azért volt, mert Ayodhyában az Úr Rámachandra születési helyén egy mecset volt. Obviously, that wasn't there during Lord Ramachandra's time or after. It came in the period, in the years that the Mughals were reigning in India. Ez nyilvánvalóan nem volt ott az Úr Rámachandra idejében vagy utána, hanem akkor került oda, amikor a mogulok uralkodtak Indiában. Tear down the temple that's there and build a mosque on top of it. Lerombolták a templomot, ami ott állt, és egy mecsetet építettek a And did the helyére. same thing in Krishna's birthplace. És ezt megtették Krishna születési helyén is. So all of these people one day went to Ayodhya and they dismantled a whole big mosque. Egy csomó ember oda ment Ayodhyába, és lerombolta ezt a hatalmas mecsetet. Brick by brick, or stone by stone. Kőről kőre. And now a very beautiful temple is going to be built on there. És most egy nagyon csodálatos templomot fognak odaépíteni. And the Supreme Court said that a mosque has to be built, but at a little distance, but not on the site. A legfelsőbb bíróság úgy határozott, hogy kell, hogy építsenek egy templomot, de nem pont ott a helyszínen, hanem egy picit odébb. That temple is now being built actually by government funds. És ezt a templomot most állami pénzből építik. So, next on the list is Krishna's birthplace. A következő a listán Krishna születési helye. Although actually there's another in what was the other city where Lord Caitanya was? Not Prayag, but before that was Varanasi. Varanasi. So in Varanasi, there was similarly a very, very ancient temple of Lord Shiva. Varanasiban is volt az Úr Sivának egy nagyon-nagyon ősi temploma. Vishwanath. And that was also dismantled. És azt is lebontották. So they're also going to actually renovate and rebuild that. Azt is renoválni fogják és újraépítik. And in Mathurā, the idea is that on the exact site where Krishna took birth, they will build a new temple. És Mathurában is az az elképzelés, hogy azon a pontos helyen, ahol Krishna született, ott fognak építeni egy új templomot. In this purport, Srila Prabhupada says, at the present moment, the temple of Keshavji is very much improved. At one time, Keshavji Mandir was attacked by the Emperor Aurangzeb, who constructed such a big mosque that that the temple of Keshavji was insignificant by comparison. However, with the help of many rich Marwaris, the temple was improved and a very large temple is now being constructed so that the mosque is now appearing diminished in comparison. So there is a big temple. When I first went there was a very, very small temple. Most van ott egy nagy templom, amikor először oda mentem, egy nagyon pici templom volt. And you can go into the, what they say, underground dungeon, the jail, where Krishna took birth. És le lehet menni arra a helyre, amit azt mondanak, hogy ott született Krishna azba a börtönbe. So subsequent to that, beside the mosque was built a big temple. És emellett, és a mecset mellett építettek egy nagy templomot. But what they want to do, but that's not the exact birthplace, that's beside the birthplace. De ez nem az igazi születési hely, ez a születési hely mellett van. So what the discussion is that also to sort of move the mosque and build the proper temple on the actual site. Szóval arról megy a beszélgetés, hogy áthelyezik a mecsetet, és ott építenek egy megfelelő templomot. Prabhupada says, many archaeological discoveries have been made there,
and many people from foreign countries are beginning to appreciate Krishna's birthplace. Archaeological discoveries. A régészeti felfedezések. If you go behind the mosque and the temple, Hogyha a mecset és a templom mögé mész, there is this phenomenal kund, which is the Pota Kund. It was the place where Devaki washed Krishna's diapers. akkor ott van egy ilyen fenomenális kund, és ez az a tó volt, ahol Devaki Krishnának a pelenkáit mosta. And it's one of these. It's big, huge, and there are just many stairs. Nem nagy, hanem hatalmas, és rengeteg lépcső van. I mean, there's levels to it. Szintek vannak. And the stairs go like this, in all different directions. És így cikcakban mennek a lépcsők minden irányba. Anyway, long time ago, I must have been like 40 years ago, when I went there to visit. Nagyon hosszú idővel ezelőtt, már vagy 40 éve, amikor oda mentem látogatóba. And I was walking around and went into this little forest. Sétáltam körbe, és bementem ebbe a kis erdőbe. And there was, what Prabhupada here is saying, there archaeological excavation was taking place. És ahogy Prabhupád mondja, ott régészeti feltárások zajlottak. And some archaeologists were there. És voltak ott régészek. And they had this, maybe about, I don't know, 5 meters square, big hole that went down. És ilyen 5x5 méteres nagy luk volt ása. Must have gone down, I don't know, 20 meters. Körülbelül 20 méterre lemehetett. And you could just see successive buildings going down. The buildings were there, you saw the bricks, and there were just, it was just all the way down. It was a different something, different edifices were there. Hogy ilyen különböző rétegekben épületek voltak egymás tetején, és így lehetett látni, hogy... And the archaeologist, he insisted that actually this is the birthplace, not over there. És ez a régész, ez azt mondta, hogy igazából ez a születési hely, nem pedig az. So now Lord Caitanya came to see the deity, and then when Caitanya Mahaprabhu chanted, danced, and made loud vibrations, all the people were astonished to see his ecstatic love. Perhaps outside the temple this was going on. Lehet, hogy ez a templomon kívül történt. One Brahmin, now here we go, one Brahmin, and this is going to be the main theme of today's talk. És most megint itt van egy brahmana, és ez lesz ennek a mai előadásnak a fő témája. Caitanya Mahaprabhu is meeting with this Brahmin. Caitanya Mahaprabhu találkozik ezzel a brahmanával. And it's significant to the whole concept of Vaishnavas actually going to Vṛndāvana. És ez nagyon jelentőségteljes abból a szempontból, annak a koncepciója, hogy a vaisnavák elmennek Sri Vṛndāvana. Kaviraj Goswami is telling the story. Kaviraj Goswami meséli ezt a történetet. Why? Mikor? Why? Miért? Why? He's telling the story of a devotee that Lord Caitanya met. Itt egy történet egy baktáról, akivel az Úr Caitanya találkozott. But our whole story is about Caitanya Mahaprabhu coming to Vṛndāvana. Now he's finally there. Why not begin discussion about Lord Caitanya's tours? Az egész fejezet arról szól, hogy az Úr Caitanya megy Vṛndāvanba, és most, amikor végre ott van, akkor miért nem arról beszél, hogy elkezdte meglátogatni a szent helyeket? And he talks very extensively.
És nagyon részletesen beszél. So we'll see that there's a serious connection between Lord Chaitanya's meeting this Brahmin and his entrance into Vṛndāvana. Tehát látjuk, hogy egy nagyon komoly kapcsolat van között, hogy az Úr Chaitanya találkozik ezzel a brahmanával, és hogy belép Vṛndāvanba. So one Brahmin fell at the lotus feet of Caitanya Mahaprabhu and then began to dance with him in ecstatic love. So now all of a sudden here's this elderly person and he also starts to dance and chant with Lord Chaitanya. Tehát hirtelen itt van ez az idős személy, és elkezd táncolni és énekelni az Úr Chaitanyával. Both of them danced in ecstatic love and embraced one another. Raising their arms, they said, chant the holy names of Hari and Krishna. There's no instruments. Nincsenek hangszerek, There's no loudspeakers. nincs hangosítás. As far as we know, there's not even any cartels. Ha úgy látszik, még karatal sincs. Now remember, Balabhadra Bhattacharya and this other Brahmin are still with Lord Chaitanya. Emlékezzetek rá, hogy Balabhadra Bhattacharya és ez a másik brahmana még mindig az Úr Chaitanyával So, van. when we hear about Chaitanya Mahaprabhu just spontaneously all of a sudden starting to sing and dance, then the singing is just him singing. Szóval amikor halljuk azt, hogy az Úr Chaitanya Mahaprabhu csak spontán módon elkezd énekelni és táncolni, akkor az éneklés az csak, hogy ő énekel. Chanting the Hare Krishna Mahamantra and other songs about Krishna. Énekli a Hare Krishna Mahamantrát és más dalokat Krishnáról. And that's it, and he's dancing. Ennyi, és énekel, vagy táncol. So of course, Chaitanya Mahaprabhu's voice and singing, you can imagine that it's much more than so many instruments and instrumentation. Persze elképzelhetjük, hogy az Úr Chaitanya hangja, hogy énekel, az sokkal több, mint egy zenekar. But this is what happens quite a bit De ez elég sokszor történik, when he's just traveling all around. amikor körbe utazik. When he comes to Puri, then yes, then we hear about mridangas, kartals, and Lord Chaitanya then arranges everybody in like small orchestras, who's going to play this instrument, who's going to sing, who's going to dance. Amikor az Úr Chaitanya elér Puriba, akkor igen, ott vannak mridangák, karatalok, és az Úr Chaitanya ilyen pici zenekarokba rendez mindenkit, hogy ki fog énekelni, ki fog a hangszereken játszani, és ki fog táncolni. Well, now here everything is very spontaneous. Most itt minden nagyon spontán módon So it történik. also means what a Prabhupada would emphasize to us, that it doesn't matter what tune you sing, it doesn't matter if you have instruments or not, just chant. Szóval ez az, amit Prabhupád is hangsúlyozott nekünk, hogy mindegy milyen dallamot énekelsz, és hogy vannak-e hangszerek, csak énekelj. And if there's nobody there, then just chant to the walls. És hogyha nincs ott senki, akkor énekelj a falnak. That was Prabhupada's words, Ez Prabhupád especially szavai. in relationship to preaching. Főleg a prédikálással When kapcsolatban. no one comes to hear you, then just talk anyway. The walls will hear you, the sound vibration will purify the environment. Hogyha nincs senki, akinek beszélj, akkor is beszélj, és a falak hallani fognak, és a hangvibráció meg fogja tisztítani a környezetet. All the people then began to chant Hari Hari, and there was a great uproar. The priest in Lord Keshav's service offered Caitanya Mahaprabhu a garland. So yes, this is happening outside of the area of the temple because the priest isn't far away. Ez a templom környezetében történik, mert a pap nincs messze. When the people saw Sri Chaitanya Mahaprabhu dancing and chanting, they were struck with wonder, and they all said, such transcendental love is never an ordinary thing. What does it mean when it said that the people all said? Mit jelent az, amikor azt mondja, hogy az emberek mind azt mondták? What does he mean in the Bhagavatam when it says the gopis said? Mit jelent, amikor a Bhagavatam mondja, hogy a gópik mondták? Or there are so many examples where you have groups of people and it just says they said. És olyan sok példa van, amikor van emberek egy csoportja, és csak azt mondja, hogy azt mondták.
what did they do? They had a script and everybody just said the same thing? Volt egy ilyen szövegük, és mindenki ugyanazt mondta? How do a whole bunch of people all say the same thing? Hogy tudja egy csapatember mind ugyanazt mondani? And this is, in many places. Ez nagyon sok helyen előfordul. So Lord Chaitanya is talking to the Mayavadis, and then the Mayavadis said. Az Úr Caitanya beszélget a majavádikkal, és aztán azt írja, hogy a majavádik mondták. 60,000 people. How are they all speaking and saying the same thing? 60 000 ember, hogy beszéltek egyszerre, és mondták ugyanezt a dolgot. So all you can do is sort of speculate to answer that question. Csak spekulálni tudunk, hogy válaszoljunk erre a That's kérdésre. all right. This is sort of philosophical speculation. Ez rendben van, ez egyfajta filozófiai spekuláció. Either it was, one person who was really representing them and was saying that. Vagy egy személy volt, aki igazán képviselte őket, és ezt mondta. And everyone sort of shared the same feeling. És mindenki ugyanazt az érzést osztotta meg. So they all said, such transcendental love is never an ordinary thing. Mindannyian azt mondták, ez a transzcendentális szeretet nem mindennapi dolog. The people said, simply by seeing Sri Caitanya Mahaprabhu, everyone is maddened with love of Krishna. Indeed, everyone is laughing, crying, dancing, chanting, and taking the holy name of Krishna. So all of these people just became ecstatic just to see Caitanya Mahaprabhu. Szóval mindezek az emberek extatikussá váltak csak attól, hogy látták Sri Caitanya Mahaprabhu. Last year we were talking about Lord Chaitanya's influence. Múlt évben beszéltünk az Úr Caitanya befolyásáról. That his beauty, his physical presence, it just melts people's hearts and just turns them into devotees. Hogy a szépsége és a fizikai jelenléte megolvasztja az emberek szívét, és baktává változtatja őket. Devotees have that same experience, for instance, with Srila Prabhupada. A baktáknak ugyanez volt a tapasztalata például Srila Prabhupáddal. That just coming into Prabhupada's presence, you felt Krishna conscious. Hogyha csak Prabhupád jelenlétébe kerültél, Krishna tudatosnak érezted magad. And then you also had this feeling that this person knows everything about me. És volt ez az érzésed is, hogy ez a személy mindent tud rólam. So, and that has a real effect on the individuals. És ennek igazi hatása van az egyénekre. There were, there's an example in Srila Prabhupada would, for instance, come to the airport, arrive at the airport. Van olyan példa, hogy Srila Prabhupád megérkezett a reptérre. And not even a devotee, but a stranger. És nem egy bakta, hanem egy idegen. Or someone who had just come to see, he wasn't a practitioner, put it that way. Vagy legalábbis olyan, aki eljött őt megnézni, de nem volt egy gyakorló. And when Prabhupada came out and he saw Prabhupada, then this non-practitioner, he just like fell to the ground and started crying, like he was like a little baby or something. És ahogy Prabhupád kilépett és meglátta, akkor ez a személy, aki nem volt egy gyakorló, ő így a földre omlott és sírni kezdett, mint egy kisbaba. So this is the influence of a pure devotee. Ez egy tiszta baktának a Now hatása. imagine what the influence of God is. Képzeljétek el, milyen Isten hatása. Just like, and here he is dancing and chanting, and it's just this overwhelming exposition of love of God. És itt van, és táncol, és énekel, és elárasztja az Isten szeretet. And the people said, és az emberek azt mondták, certainly Sri Caitanya Mahaprabhu is in all respects the incarnation of Lord Krishna. Now he has come to Mathurā to deliver everyone. After saying this, Sri Caitanya Mahaprabhu took aside the Brahmin. Sitting in a solitary place, the Lord began to question him. So this Brahmin, there was this Brahmin who was dancing and chanting like he, and he was also exhibiting ecstatic symptoms. Szóval volt ez a brahman, aki ugyanúgy táncolt és énekelt, mint ő, és ő is extatikus szimptomákat mutatott. Sri Caitanya Mahaprabhu said, "You are an elderly Brahmin.
You are sincere and advanced in spiritual life. Where from have you gotten this transcendental opulence of ecstatic love for Krishna? Everything is identified by its characteristics. Mindent a jellemzői alapján lehet azonosítani. So you identify a advanced devotee by the ecstatic love that they exhibit. Egy fejlett baktát az alapján, az extatikus szeretet alapján azonosítunk, amit kimutatnak. So Lord Caitanya wanted to know, how did you acquire this level of transcendental love? Szóval az Úr Caitanya tudni akarta, hogy tettél szert az extatikus szeretetnek erre a szintjére. The Brahmin replied, His Holiness Srila Madhavendra Puri came to the city of Mathurā while he was on a tour. While in Mathurā, Sripad Madhavendra Puri visited my home and accepted me as a disciple. He even took lunch at my home. After installing the deity Gopal, Srila Madhavendra Puri rendered him service. That very deity is still being worshipped at Govardhan Hill. As soon as Caitanya Mahaprabhu heard about Madhavendra Puri's relationship with the Brahmin, he immediately offered obeisances at his feet. Becoming fearful, the Brahmin also immediately fell at the Lord's feet. So the Brahmin, whose name we don't know, he's a peer of Caitanya Mahaprabhu's spiritual master. A Brahmana, akinek nem tudjuk a nevét, ő Caitanya Mahaprabhu lelki tanítómesterének a kortársa. So that means that he's on the level of Caitanya Mahaprabhu's guru. Ami azt jelenti, hogy Caitanya Mahaprabhu gurujának a Or at szintjén áll. least his guru varga, or at least the associate of his guru. Vagy legalábbis a gurujának a társa. So the Lord Caitanya, what does he do? Immediately he offers obeisances. Szóval mit csinált az Úr Caitanya? Azonnal a hódolatát ajánlotta. And here it describes that he offered dandavats at his lotus feet. És itt leírják, hogy dandavatot ajánlotta a lótuszlábánál. So this is the proper conduct. Now the Brahmin, he became very scared. Ez a megfelelő viselkedés, de a Brahmana, ő megijedt. Because he has understood that Caitanya Mahaprabhu is Krishna. Mert ő megértette, hogy Caitanya Mahaprabhu Krishna. So for him to accept respect from a senior is very detrimental to his spiritual life. És az, hogy ő tiszteletet fogadjon el egy nála idősebbtől, vagy feljebb valótól, az nagyon rombolja az ő lelki életét. Immediately he offered his obeisances. Szóval ő is azonnal a hódolatát ajánlotta. Caitanya Mahaprabhu said, "You are on the platform of my spiritual master, and I'm your disciple. Since you're my spiritual master, it is not befitting that you offer me obeisances." So a senior should not offer obeisances to a junior. Egy feljebb valónak, egy idősebbnek nem szabad hódolatát ajánlani egy fiatalabbnak. Seniority is determined by age, Ezt a feljebb valóságot meghatározhatja a kor, knowledge, a tudás, spiritual advancement, lelki fejlettség, family relationship. családi kapcsolat. So, and it's the duty of the seniors to teach juniors to offer respect. És az idősebbeknek a feladata, hogy tanítsák a fiatalokat, hogy tiszteletet ajánljanak. So, for instance, technically speaking, I don't know, here's Caitanya Prabhu. Tehát technikailag itt van Caitanya Prabhu. He's a very senior devotee. Ő egy nagyon idős bakta. And behind him is Smarahari, that's right, Smarahari. És mögötte van Smarahari. So, who's number one, young enough to be a son? Aki először is elég fiatal ahhoz, hogy a fia legyen. And the other one, probably wasn't alive when he started practicing Krishna consciousness. És valószínűleg nem élt még, amikor ő elkezdte gyakorolni a Krishna tudatot. So actually, it's right that he should offer obeisances. Szóval igazából helyes lenne, hogy ő a hódolatát ajánlja. And Caitanya
shouldn't offer obeisances in return. És Kodanitáinak nem kéne, hogy visszaajánlja a So hódolatát. there are different references that when a senior offers respects to a junior, you're decreasing the spiritual potency of the junior. Vannak rá idézetek, hogy amikor hódolatodat ajánlod egy nálad fiatalabbnak, akkor csökkented az ő lelki érdemeit. So that's something to keep in mind. And it's not just that to sannyasis or to spiritual master that one pays obeisances. This is part of sadachar. Ez a szadácsárnak a része, nem csak a lelki tanítómesternek vagy szanyásziknak ajánljuk a hódolatunkat. These are the things that we should really be aware of. Ezek azok a dolgok, amikre igazán figyel, vagy amikre tudatosnak kell lennünk. So Caitanya Mahaprabhu says that this Vaishnav conduct is actually the ornament of devotees. Caitanya Mahaprabhu azt mondja, hogy ez a Vaishnava viselkedés a bakták dísze. And the most important aspect of Vaishnava conduct is to show respect to others. És a Vaishnava viselkedésnek a legfontosabb aspektusa, hogy tiszteletet ajánljunk másoknak. So, for instance, when I, request parents, teach your children that the first thing they do when they get up in the morning is after offering obeisances to, say, Prabhupada and Radhesham, they should come and bow down before their parents. Ezért van az, hogy kérem a szülőket, hogy tanítsák meg a gyerekeknek, hogy amikor fölkelnek reggel, akkor azután, hogy Prabhupádnak és Murtiknak ajánlják a hódolatukat, a szüleiknek is ajánlják a hódolatukat. Now, generally, parents are very reluctant to do that. At least that's been my experience. Általában a szülők nagyon tétováznak, hogy ezt megtegyék, ez a tapasztalatom. But that's which is a problem. De ez egy probléma. Because we're meant to teach our children how to be polite, but this is what politeness is in our culture. Meg akarjuk tanítani a gyerekeinknek, hogy udvariasak legyenek, de ez az udvariasság a mi kultúránkban. So that children, in India, in a cultured family, you will see children will come, they will bow down before their parents. Indiában egy kulturált családban a gyerekek jönnek és leborulnak a szüleik előtt. Upon hearing this, the Brahmin became afraid. He then said, "Why do you speak like this? You are a sannyasi." Ezt hallva a brahmana... Ja. So here he's emphasizing the point that, all right, I may be a disciple of Madhavendra Puri, but you're a sannyasi. Itt most kiemeli ezt a pontot, hogy jó, én lehet, hogy Madhavendra Puri tanítványa vagyok, de te meg egy szanyászi vagy. So what's the greater priority? That you offer obeisances to your guru's godbrother, or you offer obeisances to someone because they're a sannyasi? Szóval mi a nagyobb prioritás, hogy a hódolatodat ajánlod a lelki tanítómestered Isten testvérének, vagy pedig a hódolatodat ajánlod egy szanyászinak? I don't know. Nem tudom. But here the Brahmin seems to think that he's got good reason not for Lord Caitanya not to be bowing down to him. De itt úgy tűnik, hogy a brahmana úgy gondolja, hogy jó ok van rá, hogy az Úr Caitanya ne boruljon le előtte. Upon seeing your ecstatic love, I can just imagine that you must have some relationship with Madhavendra Puri. This is my understanding. I'll just come back to this. I remember that in Sridham Mayapur, there's a place called Mamgachi. Majd visszatérek ide, de emlékszem, hogy Sridham Mayapurban van egy hely, amit Mamgachinak hívnak. And the deities there of Vasudev Datta and what's his name? Murari. Murari. What Murari? Anyway, are also a very, very, very nice temple. Egy nagyon szép kis templomban ott vannak Vasudev Datta és Murari murtiai. And
You know what the full name is? Tudjátok. Huh? So the pujari there who was the pujari there for around 80 years. Az ottani pujari 80 évig volt ott And he pujari. just passed away 3 years ago. 3 éve távozott Saranga el. Murari. And he passed away just about 3 years ago. 3 éve távozott el. He was a very advanced devotee. Nagyon fejlett bakta volt. And he'd always have tears in his eyes, and he'd been there, serving the deity for that long. Mindig könnyek voltak a szemében, és olyan hosszú ideig szolgálta a murtit. So that's what pujari means, 80 years. Ezt jelenti a pujari, 80 év. Don't sit like that, that's also not etiquette. And that's also not etiquette. Yeah, so not that, I've been there for 6 months, 1 year, now I need to do something else. Nem, hogy 6 hónapig vagy 1 évig ott voltam, és mást kell csinálnom. But the point was that I went there with a sannyasi friend. És az a lényeg, hogy egy szanyászi barátommal mentem oda. And when we got there, then his name was Jagat Bandhu. Az volt a neve, hogy Jagat Bandhu. So Jagat Bandhu offered his obeisances. És amikor odaértünk, a hódolatát ajánlotta. So I offered my obeisances. Én is a hódolatom ajánlottam. But the other sannyasi didn't. De a másik szanyászi nem. So, when we got up, then he told me, you have to be able to accept respect from others. És amikor fölkeltem, mondta, hogy hát tudod, meg kell tanulnod tiszteletet elfogadni másoktól. There I was quite sure that the fact that I was a sannyasi didn't outweigh the fact that this devotee was very advanced in Krishna consciousness. És ott elég biztos voltam benne, hogy az a tény, hogy én szanyászi vagyok, az nem súlyosabb annál, mint hogy ez a bakta nagyon fejlett a Krishna tudatban. Rather play it safe. Szóval inkább a biztonságos oldalon maradtam. These things are, difficult. For instance, if someone comes in, if two devotees enter into a room, hogyha 2 bakta bejön egy szobába, they enter into your house, belépnek a házadba, and one devotee is twice as advanced as the other devotee, és az egyik bakta 2-szer olyan fejlett, mint a másik, do you give them equal respect, or do you give them one more respect than the other? Ugyanannyi tiszteletet adsz nekik, vagy az egyiknek több tiszteletet adsz, So mint a the answer is másiknak? that you're supposed to give twice as much respect to this one as to the other one. És az elf, hogy 2-szer annyi tiszteletet kéne adnod ennek, mint a másiknak. So these are very interesting things. It's part of our culture. Ezek nagyon érdekes dolgok, amik a kultúránk részei. Now, in the world that we live in today, respect is a very rare thing, that people respect others. A világban, amiben élünk, a tisztelet egy nagyon ritka dolog, az, hogy az emberek tisztelnének másokat. But for us, it's quite important. De nekünk nagyon fontos. So again, upon seeing your ecstatic love, I can just imagine you must have some relationship with Mathurā Puri. This is my understanding. So Lord Caitanya asked them, where did you get this ecstatic love? And the Brahmin said, well, I see your ecstatic love. You have to have some connection with Mathurā Puri. Szóval ugye az Úr Caitanya kérdezte, hogy honnan szedted ezt az extatikus szeretetet, és akkor itt van ez, hogy hát valamilyen extatikus szereteted van, akkor ez biztos Mathurā Puritól kap. This kind of ecstatic love can be experienced only when one has a relationship with Mathurā Puri. Without him, even a scent of such transcendental ecstatic love is impossible. This is it's sort of, well, no,
the baton, I was going to say, sort of the baton that you pass on, you know, when they do a relay race and they're passing on the stick from one to the other. But this is the distinguishing feature of our line of Krishna consciousness. Ezt akartam mondani, hogy ez a stafétabot, de igazából ez a mi a Krishna tudatunk vonalának a megkülönböztető jellemzője. How do you know who's a Gaudiya Vaishnav? Honnan tudod, hogy ki egy Gaudiya Vaishnava? By the tilak that they wear? A tilakból, ami a homlokukon van. But did Shukadeva Goswami have tilak? Van Sukadeva Goswaminak tilakja? Didn't even have any clothes with Még ruhája se volt. tilak. So, what kind of tilak did Vyasadeva wear? És milyen tilakot hordott Vyasadeva? The characteristic by which our movement is actually determined is really by the quality of love of God that its practitioners acquire. Az a jellemző, ami igazából jellemzi a mi mozgalmunkat, az isteni szeretetnek a minősége, amire a gyakorlói szert tesznek. And because we have a parampara in which Madhavendra Puri was the first person to make this known in this day and age, És mivel egy olyan paramparában vagyunk, ahol Madhavendra Puri volt az első, aki ezt kinyilvánította ebben a korban. So you can't have this ecstatic love of God unless you are in the line of Madhavendra Puri. Ezért nem rendelkezhetsz ezzel az extatikus Isten szeretettel, hogyha nem vagy Madhavendra Puri vonalában. So that's how they recognized each other. Így ismerték fel egymást. Balabhadra Bhattacharya then explained the relationship between Madhavendra Puri and Sri Caitanya Mahaprabhu. After hearing this, the Brahmin became very pleased and began to dance. The Brahmin then took Sri Caitanya Mahaprabhu. When do we just all of a sudden dance? Mikor van az, hogy egyszer csak elkezdünk táncolni? In other words, you hear something nice and all of a sudden you start to dance. Ugye hallasz valami szépet, és elkezdesz táncolni. So we're used to dancing in kirtan. Hozzászoktunk, hogy a kirtanon táncolunk. Although even sometimes we prefer sitting down to dancing. Bár néha előnyben részesítsük, hogy But leüljünk. just, you know, when you're happy, just start all of a sudden dancing and chanting. De amikor boldog vagy, és csak elkezdesz énekelni és táncolni. So there are no rules. Tatrapita niyamita smaraneda kala. There's no rules and regulations. You can chant and dance anytime. Nincsenek szabályok, tehát hogy nincsenek szabályok, bármikor énekelhetsz. The Brahmin then took Sri Caitanya Mahaprabhu to his home, and out of his own free will began to serve the Lord in various ways. He asked Balabhadra Bhattacharya to cook Sri Caitanya Mahaprabhu's lunch. At that time, the Lord smiling spoke as follows. Sri Caitanya Mahaprabhu said, Madhavendra Puri has already taken lunch at your place. Therefore, you may cook and give me the food. That is my instruction. So the Brahmin already had given that testimony earlier that Madhavendra Puri had come to his house and eaten his cooking. Korábban már a brámana elmondta, hogy Madhavendra Puri eljött az ő házába és evett a főztjéből. So now Lord Caitanya says, the Brahmin told Balabhadra Bhattacharya, he's all right, here are the ingredients, now you can cook. És most, hogy eljött a házába, akkor a brámana azt mondta Balabhadra Bhattacharjának, hogy itt vannak a hozzávalók, főzzél. Lord Caitanya said, no. Madhavendra Puri ate your cooking, then I also want to eat your cooking. Sri Caitanya Mahaprabhu azt mondta, hogy nem, Madhavendra Puri evett a főztödből, úgyhogy én is enni akarok belőle. Then he quotes Yad Yada Charati Shrishtas. Aztán ezt idézi. Whatever action is performed by a great man, common men follow, and whatever standards he sets by exemplary acts, all the world pursues. The Brahmin belonged to the Shanodiya Brahmin community, and a sannyasi does not accept food from such a Brahmin.
In the purport, you can see Srila Prabhupada explains that there are different sort of lower class Vaishya communities. Srila Prabhupada elmagyarázza a magyarázatban, hogy vannak különféle alacsonyabb rendű vaisya közösségek. And these Shanodiya Brahmins are the Brahmins of these lower class Vaishyas. És ezek a Shanodiya brahmanák, ezeknek az alacsonyabb rendű vaisjáknak a papjai. Therefore, they're considered also to be lower class Brahmins. Ezért őket is alacsonyabb rendű brahmanáknak tekintik. Solo class, that sannyasi is not meant to eat their cooking. És akkor emiatt így egy szanyászinak nem kéne megenni a főztjüket. Now, some of this sadachar gets very, very detailed. A szadácsárnak kezd nagyon részletes lenni. And we are not meant to actually be connected with all of these details. És nekünk nem kell kapcsolódni mindezekhez a részletekhez. But certain principles we must really know, and those principles Srila Prabhupada taught us as new devotees. De bizonyos elveket ismernünk kell és követnünk kell, és ezeket az elveket Srila Prabhupada megtanította nekünk fiatal baktaként. So the culture of Krishna consciousness was actually taught to devotees by Prabhupada. A Krishna tudat kultúráját igazából Prabhupada tanította meg a baktáknak. And there are many of those things which are now not practiced anymore. És sok minden ezek közül, ezeket már nem gyakoroljuk ma. So consider 2 generations and it's gone. És csak gondoljunk erre, hogy 2 generáció és eltűnt. I mean, I've given the example before. You can't go into the temple room without washing your feet. Már adtam ezt a példát korábban, hogy nem lehet bemenni a templomba úgy, hogy nem mosod meg a lábadat. That will happen in most temples in India. Indiában ez a legtöbb templomban megtörténik. We don't do it. Mi nem csináljuk. How do we wash our feet and mouth before eating? Megmossuk a szánkat és a lábunkat, mielőtt ennénk. Especially washing your feet again and after. És utána főleg a lábadat újra megmosni. But Srila Prabhupada taught these things. Srila Prabhupada tanította ezeket a dolgokat. Where was I? Hol voltam? I was at someone's home. I must have been in Dubai. I was in someone's home, and they had cooked lunch. Valakinek az otthonában voltam Dubájban, akik főztek ebédet. They were cooking lunch. Hogy ebédet főzték éppen. But the kitchen was spotless. De a konyha az teljesen tehát ilyen szeplőtelenül tiszta volt. So I really appreciated that. This is actually what Srila Prabhupada taught us, that when you're cooking, you're simultaneously cleaning. És ezt nagyon értékeltem, mert ezt tanította Srila Prabhupada, hogy amikor főzöl, közben párhuzamosan takarítasz. There's no this thing that, you just cook, you use pots and more pots and more pots, and there's a big stack of pots in the kitchen that's dirty. Nincs ez a dolog, hogy csak főzöl, és egyre újabb edényeket használsz, és a végén egy nagy kupac edény van a konyhában, ami koszos. You're cooking, cleaning, wiping. Yes, it was very impressive to see that. Főzöl, mosogatsz, letörölgeted a helyeket, ez nagyon jó volt ezt látni. Generally, Govinda Maharaj also, when he used to cook, was like that. Általában, amikor Govinda Maharaj főzött, az is ilyen volt. Other Prabhupada disciples. So that culture, that culture is going fast. És más Prabhupada tanítványok, és ez a kultúra, ez nagyon gyorsan eltűnőben van. And devotees may consider that there's sort of restrictions. És a bakták lehet, hogy úgy gondolják, hogy ezek korlátozások. Not so important, as long as the pot gets cleaned, who cares whether it gets cleaned now or it gets cleaned in 2 hours or tomorrow. Hát nem mindegy, amíg el van mosogatva az edény, akkor nem mindegy, hogy most közben mossuk el, vagy utána, vagy esetleg holnap.
But Lord Caitanya said this is the ornament of the Vaishnavas. De az Úr Caitanya azt mondta, hogy ez a vaisnavák dísze. So technically, Caitanya Mahaprabhu was not meant to be taking the food cooked by these type of Shanodiya Brahmanas. Technikailag Sri Caitanya Mahaprabhunak nem kellett volna megenni ezeknek a Shanodiya brahmanáknak a főztjét. Although the Brahman belonged to the Shanodiya community, Srila Madhavendra Puri saw that he behaved like a Vaishnav and therefore accepted him as his disciple. The food he cooked was also accepted by Madhavendra Puri. Therefore, Sri Caitanya Mahaprabhu willingly requested food from the Brahman, and the Brahman, feeling natural humility, began to speak as follows. It is a great fortune for me to offer you food. You are the Supreme Lord, and being in the transcendental position, you are not restricted in any way. Foolish people will blaspheme you, but I shall not tolerate the words of such mischievous people. Sri Caitanya Mahaprabhu replied, the Vedas, Puranas, and great learned sages are not always in agreement with one another. Consequently, there are different religious principles. Srila Prabhupada here is pointing out that, and often, I'm sure devotees who've preached, who are preachers, they're asked this question, if there's one God, why are there so many religions around the world? Srila Prabhupád kiemeli ezt a pontot, és hogyha valaki prédikál, akkor sokszor találkozhatott ezzel, hogyha egy Isten van, akkor miért van annyi vallás a világon? Now here, Srila Prabhupada isn't even here Caitanya Charitamrita is not even talking about other religions, it's talking about religions within the Vedic context. És itt Sri Caitanya Mahaprabhu még nem is különböző vallásokról beszél, hanem különböző vallásokról, irányzatokról a védikus kontextusban. But different scriptures say different things. De a különféle szentírások különféle dolgokat mondanak. So that means if some group of people follow this scripture, then that's their religion, and some people follow another scripture which says something different, then that becomes another different religion. Mi azt jelenti, hogy ha ez a szentírás mond egy dolgot, és az emberek ezt követik, akkor az az ő vallásuk, és egy másik szentírás mást mond, akkor aki azt követi, az egy másik vallás lesz. Because this is the material platform, that there's always differences. Hát ez az anyagi szint, hogy mindig vannak különbségek. So you've got so many religions in the world because there are many scriptures that sort of approach religiosity and God from different perspectives. És ezért van annyi vallás a világon, mert annyi szentírás van, akik a vallásosságot és Istent különféle perspektívákból közelítik meg. And different people, according to their natures and so on, will follow different religions. És a különféle emberek a természetük és más dolgok folyamányaként ezeket a különféle vallásokat követik. But absolute truth is one. De az abszolút igazság egy. And the ultimate teaching or the ultimate religion is also one. És a végső tanítás, a végső vallás az is egy. And that's bhakti, bhakti és ez yoga. a bhakti yoga. Here Srila Prabhupada says, Srila Prabhupada azt mondja, on the material platform there is no possibility of agreement. Therefore there are different kinds of religious systems. However, the absolute truth is one. And when one is situated on the absolute truth, there's no disagreement. On that absolute platform, the Supreme Personality of Godhead is worshipable. So, on the absolute platform, the worshipable deity is one, and the process of worship is also one. That process is bhakti. Very black and white. Nagyon fekete-fehér. Prabhupada concludes, since everyone has a different body and mind, different types of religions are needed. But when one is situated on the spiritual platform, there are no bodily and mental differences. Consequently, the absolute platform, there is oneness in religion. Így fejezi be a magyarázatot Prabhupada. Pretty clear. Ez elég tiszta, világos. Now Caitanya Mahaprabhu says a very important verse. Most Caitanya Mahaprabhu egy nagyon fontos verset mond.
Dharma stapana hetu sadhura vyavahar puri goshanire ye acharana se dharmasar. A devotee's behavior establishes the true purpose of religious principles. The behavior of Madhavendra Puri Goswami is the essence of such religious principles. Very, and there's long purport. Hosszú a magyarázat. If, as Srila Prabhupada is saying, the absolute platform, there is oneness in religion. Ahogy Prabhupád mondja, hogyha az abszolút szinten egység van a vallásban, then any devotee who is on that absolute platform, his conduct will actually really determine what is real transcendence and what is real transcendental practice, spiritual practice. akkor az a bakta, aki ezen az abszolút szinten áll, az ő viselkedése fogja meghatározni, hogy mi az transzcendens és mi a transzcendentális gyakorlat. So here it is a devotee's behavior, dharma stapana hetu sadhura vyavahar. So acharana, achar means his behavior. Itt szóval egy bakta viselkedése. Elcsarana azt jelenti, hogy viselkedés. So what he says, what he does, these things actually constitute real religious principles. Amit mond, amit tesz, ezekből állnak össze a valódi vallásos elvek. And specifically the conduct of a Vaishnava. És főleg egy vaisnava viselkedése. Here, when we're using the word Vaishnava means an uttama adhikari. Itt, amikor a vaisnava szót használjuk, akkor a vaisnava uttama adhikárit A jelent. transcendentalist. Egy transzcendentalistát. Well, here's a controversial example. Itt egy ellentmondásos példa. ISKCON recently, or the GBC recently has accepted that women, Vaishnavis, can actually give initiation. A GBC, az ISKCON elfogadta nemrégiben, hogy a hölgyek, vaisnavik tudnak avatást adni. Lala Krishna, you can become a guru. Lala Krishna, te guru lehet. Now there's a lot of disagreement. There was a lot of disagreement before, and there continues to be disagreement about this. Sok vita van erről, és továbbra is sok ellenvélemény van. Quoting scripture in this way and that way. Így vagy úgy idézve a szentírásokat. Quoting Prabhupada this way and that way. És Prabhupádot is idézik ilyen vagy olyan szempontból. But if you apply this principle, you just have to say, what did Srila Prabhupada do? De hogyha ezt az elvet alkalmazod, akkor csak azt kell megnézned, mit csinált Srila Prabhupád. So, when Srila Prabhupada was deciding upon who is going to succeed him, he only selected males. Amikor Srila Prabhupád arról döntött, hogy ki fogja őt követni, akkor csak férfiakat választott ki. Why didn't he select any Vaishnavis? Miért nem választott ki vaisnavikat? Srila Prabhupada was very, very much aware of, first of all, that the whole women's liberation movement was sweeping the world. Srila Prabhupád nagyon is tudatában volt először is, hogy a nők felszabadítási mozgalma söpör át a világon. And that his society was also not free from that influence. És hogy az ő szervezetesen mentes ettől a befolyástól. But he didn't do it. Mégsem tette. And there may be, someone may give argument, well, you know, that was like one decision that Srila Prabhupada made in his last days. És lehet, hogy valaki úgy érvel, hogy ez egy olyan döntés, amit Srila Prabhupád az utolsó napjaiban hozott. But you also see what was Prabhupada's conduct over the 12 years that he was with us. De láthatjuk azt is, hogy viselkedett Srila Prabhupád az alatt a 12 év alatt, amíg velünk volt. That although Srila Prabhupada gave a lot of love, respect, service
to his female disciples, Annak ellenére, hogy Srila Prabhupád nagyon sok szeretetet, tiszteletet és szolgálatot adott a hölgy tanítványainak, he never gave them a high position of leadership. soha nem adott nekik magas vezetői helyzetet. Prabhupada never made any of his female disciples a temple president or a GBC. Most Prabhupád soha nem tette az egyik hölgy tanítványát sem templomprezidenté vagy GBC-vé. Why not? Miért nem? What does that say? Ez mit mond? Of course, it says the same thing that Srila Prabhupada says, is that, ladies should always be under the protection of a man, and they shouldn't be independent. Ez ugyanazt mondja, amit Srila Prabhupád is mondott, hogy a hölgyeknek mindig egy férfi védelme alatt kell állniuk, és nem szabad függetlennek lenniük. But the point was that although Prabhupada didn't, he could have explained and spoke so many things, but what Prabhupada did is a very clear testament as to what he actually wanted. De az a lényeg, hogy Prabhupád mondhatott volna és elmagyarázhatott volna annyi dolgot, de amit tett, az egy nagyon tiszta tanúságtétele annak, hogy mit szeretett volna. So here this verse is very relevant, is that we also need to see what is the conduct, how does someone behave throughout their life, or especially at the time when they're leaving this world. Ezért ez a vers nagyon jelentőségteljes. Látnunk kell, hogy valaki hogyan viselkedik egész életében, de különösen akkor, amikor elhagyni készül ezt a világot. So Caitanya Mahaprabhu here is saying there may be so many different considerations from the material point of view, but the ultimate decision is that Madhavendra Puri ate in your home, and therefore the right thing for me to do is also to eat in your home. És Sri Caitanya Mahaprabhu azt mondja, hogy anyagi szempontból annyiféle érv és megfontolás lehetséges, de a végső dolog az, hogy Madhavendra Puri a te otthonodban evett, és ezért nekem is ott kell lennem. Then Lord Caitanya continues, És az Úr Caitanya folytatja. dry arguments are inconclusive. He's quoting Tarko Pratishta Shloka. A great personality whose opinion does not differ from others is not considered as a great sage. Simply by studying the Vedas, which are variegated, one cannot come to the right path by which religious principles are understood. The solid truth of religious principles is hidden in the heart of an unadulterated, self-realized person. Consequently, as the Shastra confirmed, one should accept whatever progressive path the Mahajans advocate. After this discussion, the Brahmin gave lunch to Caitanya Mahaprabhu. Then all the people residing in Mathurā came to see the Lord. People came by hundreds of thousands, and no one could count them. Therefore, Sri Caitanya Mahaprabhu came out of the house to give audience to the people. When the people assembled, Sri Caitanya Mahaprabhu raised his arms and said very loudly, Haribo! The people responded to the Lord and became ecstatic. As if mad, they began to dance and vibrate the transcendental sound, Hari. We're stopping here. Itt megállunk. I had mentioned earlier that I'd meditated on the significance of this exchange between the Shanodiya Brahmana and Caitanya Mahaprabhu. Korábban említettem, hogy meditáltam ennek a jelentőségén, ahogy Sri Caitanya Mahaprabhu találkozott ezzel a Shanodiya Brahmanával. As a qualification or a criteria for going to Vṛndāvana. Hogy ez egy képesítés vagy egy kritériuma annak, hogy valaki Vṛndāvanba menjen. So earlier we were also chanting Vishaya Chariya Shade Shudaha Beman Kabehava Shebala Shri Vṛndāvana. That unless one's given up all sense gratification, you cannot enter into Vṛndāvana. Korábban énekeltük, hogy ha nem adtuk föl a visaját, az érzékkielégítést, akkor nem tudunk belépni Vṛndāvanba. Sense gratification, false identification with the body, and material way of thinking. Az érzékkielégítést, a hamis azonosítást a testtel és az anyagi gondolkodásmódot.
So here Caitanya Mahaprabhu exhibited, of course it's natural that he would exhibit that. Így Sri Caitanya Mahaprabhu ezt bemutatta, persze természetes, hogy ő ezt bemutatja. How he, as a sannyasi, was free from all material misconceptions. Hogy ő szannyásziként teljesen mentes volt minden anyagi félreértéstől. He was not interested in either the vox populi or what the majority of people said. Tévfelfogástól nem érdekelte, hogy mit mond az emberek általános tömege. Whether people liked what he did or didn't like what he did. Hogy tetszik-e nekik, amit csinál, vagy nem. He followed the path Mahajana Yena Gatasapanta. He was dedicated to following the path of the Mahajans. Ő eltökélte magát, hogy a Mahajanok útját követi. So similarly, when we're talking about going to Vṛndāvana or entering Vṛndāvana, then there are different Vṛndāvans. Ezért, amikor arról beszélünk, hogy Vṛndāvanba megyünk, vagy belépünk Vṛndāvanba, különféle Vṛndāvanok vannak. And our consciousness determines what type of Vṛndāvana we're going to. És a tudatunk határozza meg, hogy milyenféle Vṛndāvanba lépünk So be. we know all about Caitanya Mahaprabhu's ecstatic love. Tudunk Sri Caitanya Mahaprabhu extatikus szeretetéről. We know his freedom from all kinds of material misconception, that he's purely situated in his transcendental identity. Tudjuk, hogy mentes volt mindenféle anyagi tévfelfogástól, és tisztán a transzcendentális azonosságában volt megszilárdulva. So Vishaya Chadya, then like this, Shuddha Habiman, when the mind is completely purified of all contamination. Szóval így Vishaya Chadya, amikor az elme teljesen megtisztul minden szennyezettségtől. So this pastime was sort of an examination to show the mind being free from all material contamination. Szóval ez a kettelés egy vizsga, hogy megnézhetjük, hogy mentes vagyok-e minden anyagi szennyezettségtől. Then you really enter into Vṛndāvana. És akkor lépsz be igazán Vṛndāvanba. So we need to also be very clear about what it means to advance in spiritual life. Tehát nekünk nagyon világos kell, hogy legyen, hogy mit jelent az, hogy fejlődünk a And lelki going életben. visiting the Vṛndāvana that's there in India. És hogy elmegyünk, meglátogatjuk Vṛndāvant ott Indiában. Going to the Vṛndāvana in the spiritual world. Vagy pedig elmegyünk Vṛndāvanba a lelki világban. That we need to be free from mundane misconceptions, regardless of what people are saying or thinking of us. Mentesnek kell lennünk az anyagi tévfelfogástól, függetlenül attól, hogy mit gondolnak vagy mondanak rólunk az emberek. Yeah, excuse me. So here, this was one of the things that the Brahman said. Ez az egyik dolog, amit a brahmana mondott. He says, well, you don't care. Foolish people will blaspheme you, but I shall not tolerate the words of such mischievous people. He says, people will criticize you, but you don't care. Azt mondja, hogy az emberek kritizálni fognak, de téged nem érdekel. How do we make decisions in Krishna consciousness? Hogyan hozzuk meg a döntéseinket a Krishna Is it on the tudatban? basis of the truth, or is it on the basis of what we're worried about, what other people will think of us? Az alapján, hogy mi az igazság, vagy az alapján, hogy az, amiatt aggódunk, hogy mit fognak rólunk gondolni mások. Here, obviously, Lord Caitanya doesn't care. Nyilvánvaló, hogy az Úr Caitanyát nem He érdekli. doesn't care that Brahmins, and in Mathurā is full, it was a real seat of learning. Nem érdekli, hogy a mathurai brahmanek, és Mathurā egy tanulmányi központ So there volt, are many smarta Brahmins. ahol sok smarta brahmana volt. Lord Caitanya didn't care. Úr Caitanyát nem érdekelte. When the other Brahmin came to Lord Caitanya and told him about the sannyasis criticizing him, Lord Caitanya just smiled. He didn't care.
Amikor a másik brahmana eljött hozzá, és elmesélte neki, hogy a szanyászik kritizálják, akkor az Úr Caitanya csak mosolygott, nem érdekelte. So it's not social pressure. What they call nowadays is what I forgot. Nem a társadalmi nyomás. Yeah, well, social pressure, but there's another expression. Peer pressure. No, not peer pressure. That's another. But Ez még egy. still others. De vannak még több. In any case, that's not how we make a decision. We don't make a decision on the basis of how someone's going to like me if I do this. We do the right thing because the right thing should be done. Tehát nem ez alapján hozunk döntést, nem az alapján döntünk, hogy valaki mit szeretné, hogy mi mit csináljunk, hanem a helyes dolgokat csináljuk, mert a helyes dolgoknak kell megcsinálni. So to be free from these inebriates, material inebriates, this actually qualifies us to really enter into Vṛndāvana. Inebriates. Bad things in the heart. Tehát ugye ezektől, az, hogy mentesek legyünk ezektől az anyagi tisztátalanságoktól, az a módja, hogy belépjünk igazából Vṛndāvanban. And Lord Caitanya's visiting Vṛndāvana is not just about going to this place in India, but it's also about going back home, back to Godhead. És az Úr Caitanya látogatása Vṛndāvanba az nem csak azt jelenti, hogy ellátogatott Indiában erre a helyre, hanem hazatérni vissza Istenhez. What qualification do we need? Milyen képesítésre van ehhez We are szükségünk? also in the line of Mathurā Puri. Mi is Mathurā Puri vonalában So vagyunk. that ecstatic dancing and chanting, Ez az extatikus tánc és éneklés. just when I came back from India, from Dubai, then one Indian gentleman came a couple of days later. Amikor visszajöttem Indiából, Dubájból, akkor egy indiai úriember jött egy pár nappal később. We were still in Budapest. Még Budapesten voltunk. And Saturday evening we had a big kirtan. És szombat este volt egy nagy kirtanunk. And temple room was full of devotees, baktákkal, Westerners, nyugatiakkal. all dancing, chanting in ecstasy. Mindenki extázisban énekelt és táncolt. And afterwards he said, I'm so ashamed. És ezután azt mondta, hogy annyira szégyellem magam. He says, this is my culture, Ez az én kultúrám, and I've completely abandoned it. és én teljesen feladtam. And now I see here all of these Westerners, and they're chanting and dancing in front of the deities of Gaura. És most látom, hogy mindezeket a nyugatiakat, hogy itt táncolnak és énekelnek Gaura So it's a very impressive thing, and we also want to take that to its perfection, to really dance and chant in ecstatic love. És ez nagyon nagy benyomással van másokra, és el akarjuk ezt vinni a tökéletességeig, hogy extatikus szeretetben táncolunk és énekelünk. Came to give us that. Az Úr Caitanya azért jött, hogy ezt adja nekünk. And now we have to take it and really abandon all these other vishaya and become qualified to go back home, back to Godhead. És igazán el kell fogadnunk, és föladnunk mindezt a más visaját, és képesítetté válnunk arra, hogy hazatérjünk vissza Istenhez. Hare Krishna. Thank you very much. Next week we will continue. Lord Caitanya is starting to go to the different holy places in Vṛndāvana. Jövő héten folytatjuk, és az Úr Caitanya elkezd Vṛndāvan különféle szent helyeire Jai menni. Srila Prabhupada ki jai. Sri Caitanya Mahaprabhu ki jai. Something. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Folytathatjátok, de én nekem van egy nagyon sűrű napon beosztva.